Sziasztok! Holnap 2025. július 28-án este 7 órakor a Boszorkányok elveszett könyvéről fogunk beszélgetni. Körülöttem most már kezdődik a vihar, dörög az ég, már esik az eső. Az a kérdésem, hogy te gondolkodtál-e már rajta, hogy vajon melyik természeti erő felett szeretnél-e uralkodni? Szeretnél-e egyáltalán uralkodni a természeti erők felett, vagy szeretnéd-e, ha lenne valami természet feletti képességed? És ha igen, akkor mi lenne az? Beszélgetni fogunk holnap ezekről is, valamint az időutazásról, vámpírokról, boszorkányokról és egyéb természetfeletti lényekről, tulajdonságokról. Hogyha érdekel bármelyik téma is, akkor szeretettel várunk. A linket pedig beteszem ide a videó mellé is, hogy hol tudtok csatlakozni. Sziasztok!